Vajda Géza a nevem, és a tájékoztatási futás az nekem egy életforma volt a fiatalkoromban. Nagyon szerencsés helyzetben voltam, mert a Tököli úti Ybl Miklós Technikumba kaptam, vagy én nyertem felvételt, és ott két nagyon jó tanárom volt, akik valószínű előtte cserkészek voltak. A nevüket megemlíteném, mert megérdemlik, Cseh Gábor és Hegyi Miklós. Most ott kezdtem el tulajdonképpen az erdő alatt ismerkedést, és én tulajdonképpen turistaként kezdtem, és abból kerültem át a tájékoztatási futókhoz. 1969-70 körül kezdtem, igazából kicsit úgy tűnik, hogy későn a koromhoz képest, tehát akkor már 23-24 éves voltam, de hát az erdő ismerete az nagyon sokat segített. Hát az életem egy jelentős részét a tájékoztatási futással kapcsolatban az erdőben töltöttem. Nekem tulajdonképpen majdnem az első otthonom volt az erdő. Hát nem tudom, még a szervezet az iskolának, az Ybl Miklós Technikumnak a turisták osztálya volt, eleinte aztán ott is alakult egy tájfutó egyesület, aztán később a budapesti mávigazgatóság színeiben versenyeztem. Ott Viszkeleti László volt az egésznek a vezetője, és az edzőm is tulajdonképpen. Ő a Kék Túra mozgalmat a Túróczi Lajossal közösen alapították, akkor már azt hiszem 20 éve, és én a Kék Túra jelvényemet azt még ott az iskolai tanulmányaim alatt szereztem meg, 1964-ben, akkor végeztem. Azt kell mondanom még, hogy a Kék Túrát teljesítők sorában a 196-os számmal szerepelek, tehát tulajdonképpen az első 200-ban benne vagyok, akik a Kék Túrát teljesítették. Ezt részben köszönhető a Viszkeleti László. Na hát, szóval a budapesti mávigazgatóság versenyzője voltam. Itt nyertünk néhány országos bajnokságot, Budapest bajnokságot, és hát válogatott is ebből az egyesületből kerültem ki. Dr. Tóth Imre vagyok, szegedi lakos, 71 éve. A tájékoztatási futással Cegléden ismerkedtem meg. Nagy Gábor vagyok, most leszek 82 éves, és a Meteorba kezdtem a versenyzést 1963-ban. Veresné Sípos Etelka, 1972-ben kezdtem a Szolnoki Mávnál, jelenleg szolnoki honvédese. Nevem Rétfavi Lajos, 1946-ban születtem Sopronban, és a gimnáziumban 1961-ben kezdtük el, de 62-ből ment, akkor még ilyen turista verseny volt tulajdonképpen, és ebből alakultunk át tájfutók. A soproni postásnál voltam évekig, az egyetem befejezése után elkerültem Sopronból, és akkor Jánosházán alapítottam meg a Tájfutó Egyesületet, ahol gyakorlatilag egész nyugdíjazásomig ott voltam, és nyugdíjazásom után visszakerültem Sopronba, a szülővárosomba, és ott a SMAPS-nál folytatom jelen pillanatban is még a tájfutó versenyzés. Most a 75-80-as korcsoportban futok. Az elmúlt évben elég sok versenyen tudtam részt venni, külföldön voltam az Erdész Európa-bajnokságon, ott is jó helyezéseket sikerült elérni, első-második helyeket hoztunk el. Azon kívül az országos versenyeken is rendszeresen szerepelek. Vámos Jánosné született Major Ágnes, ez fontos. 1947-ben körülbelül, igen, Természetbarátok Turista Egyesületének egyik szakosztálya, később Vörös Meteor Természetbarát Egyesület. Vámos Péter vagyok,
1965-ben kezdtem a tájfutást a Vörös Meteorban. Grant Julia nevem, és én 1983-ban kezdtem tájfutni, Angliában, a Southdowns nevű klubban, és később, pár évvel később, mikor már elkezdtem itthon is tájfutni, akkor a Postás eset tagja lettem. Vas Tibor, 1940-ben születtem, a Veszprémi Honvéd Sportegyesülettől jöttem, alias Schönhercese, és 1978 óta tájfutást ismerem. Hajdú István vagyok, 1961-ben kezdtem a tájfutást Székesfehérváron, egy középiskolai egyesületbe. Hát akkor még úgy hívtuk magunkat, hogy versenyturisták, és hát onnantól kezdve kisebb-nagyobb kihagyásokkal a mai napig csinálom. Gerely Ferenc vagyok, 1944-ben születtem, a tájfutást a 80-as években a soproni MAVS-ban kezdtem, mint erdész. Hidas Sándor vagyok, 1948-ban születtem, a tájfutást 1968-ban kezdtem, és nagyon szeretem. Horváth Attila vagyok, születtem 1948-ban, 1960 óta tájfutok, a Vörösmarty Gimnáziumba kezdtem. Bozán György vagyok, utóbbi időben már csak boxinak hívtak, 1960-ban léptem be a budapesti Lokomotív sportkörbe. Szerbusztok, Gondár Károly vagyok. 1977-ben a Révai Miklós Gimnáziumban kezdtem tájfutni, 83-ban abba hagytam, és 2018-ban újra kezdtem ezt a sportot, és nagyon örülök, hogy ismét visszakerültem ebbe a fantasztikus közösségbe. Kedli Ildikó vagyok, 59-ben születtem, és 95-ben kezdtem a Spariban a tájfutást. A tájfutást 1961. március 15-én, Zsíroshegyi március 15 kupán szereztem. Kezdtem ifistakoromba, vagy még korábban, és azóta folyamatosan, amíg a lábam el nem romlott. Bíró Aletta vagyok, 1947-ben születtem, 62-ben kezdtem el versenyezni a Beacban, és azóta is ott futok. Szecsődi Ákos vagyok, 1942-ben születtem, 1982 óta futok a tájfutok a Beacban. Radnóti Rezső vagyok, 1941. szeptember 14-én születtem, a Fabulonban kezdtem el tájfutni 1995-ben. Harkányi Ádám vagyok, 57-es évjárat, 1970-ben kezdtem a tájfutást, 5 magyar bajnoki címben vettem részt, váltó egyéni csapat. Nagybátyám volt a második magyar bajnok 53-ban. Hegedűs Ábel vagyok, és a Beacban kezdtem a tájfutást 1964-ben, és jelenleg is a beacos vagyok. Harkányiné dr. Székes Zsuzsanna vagyok. 1976-ban kezdtem a tájfutást 16 évesen, és itt találtam meg a férjemet, Harkányi Ádámot. Nagyobb eredményeink talán csapatbajnokság, második helyezett volt, és aranyérmes ifjúsági volt. Semőszki László vagyok, 1937-ben születtem, 1953-ban részt vettem egy alapfokú térképolvasó tanfolyamon, és ennek a versenyén a tanfolyamot Hattakarcsi szervezte, majd a második verseny volt ősszel, amikor azt már megnyertem, és a legjobb eredményem volt, amikor 1960-ban magyar bajnokságot nyertem. Tényleg Sándor vagyok, 1948-ban születtem, és 1969-ben szegedi főiskolásként ismerkedtem meg a tájfutással. Nagy öröm számomra, hogy mentoromat, dr. Tóth Imrét itt üdvözölhetem, aki nélkül ma nem lehetnék itt. Ő vett rá, hogy csináljak a főiskolán tájfutó csapatot. És külön örülök annak is, hogy volt tanítványaim, akik szintén már szenyorok, az üveges testvéreket szintén itt üdvözölhetem. Köszönöm szépen! Sziasztok! Szabon János vagyok, 1938-ban születtem, és 1971-től tájfutok. Korábban vaddisznó ugratóknak hívtuk az egyetemen a tájfutókat, amikor én más sportágat csináltunk, de aztán rájöttem, hogy ez a legjobb. Sziasztok!
Zentai László vagyok, 1959-ben születtem, 52 éve 1973-ban futottam az első tájfutó versenyemet a Salgó-Tarjáni síküveggyár színeiben. Jelenleg a Nemzetközi Tájfutó Szövetség alelnöke is vagyok. 1993-ban kezdtem tájfutni, a Veszprémi Tornaklubba, VTC-be, később pedig a Schönherzbe. Hát összesen 24 évig futottam, hát ugye 50 évesen kezdtem, illetve 51 évesen kezdtem tájfutni, de amikor a férjem meghalt, akkor abba hagytam én is, csak néha mentem el egyszer-kétszer. Vengrin Ágnes vagyok, 1969-ben születtem, a tájfutást 1980-ban kezdtem, a Veszprémi Honvédbe, illetve akkor Honvéd Schönherznek hívták, és jelenleg is aktívan tájfutok. Fagyas László vagyok, Fagyi. 1979-ben kezdtem a tájfutást, Tatán, az Ötvös DSK-ba, nálunk ez egy családi sport, Eszter, Petra, Réka és Zsófi lányom is csinálta, kedves feleségem Ági is. Rácz Márton vagyok, 1953 óta tájfutok, versenybíró, edző, és mi egymás voltam. Radics Anna vagyok, 1979-ben Tatán a Jávorka Sándor iskolában, a diáksportkörben kezdtem a tájfutást, 83-ig, majd 2000-ben újra kezdtem, akkor már lányommal, Novák Martinával, és azóta is aktív tájfutó vagyok. Szervusztok, Ádám András vagyok, 1956-ban születtem, és a sportággal 1970-ben ismerkedtem meg, mikor elkezdtem Kazincbarcikán a vegyipari technikumot. Utána csináltam középiskolás koromban 4 évig, aztán abba hagytam egyetemen sajnos. De valamikor a 90-es évek legelején visszatértem, ezt azóta is járogatok szeniorként. Ezt szeretném csinálni, amíg tudom. Ennyi. Szepes Imre vagyok, Székesfehérváron kezdtem a tájfutást 1999-ben, kicsit későn, 45 évesen. Azóta átjöttem ide Budapestre, a Szilvánus esében tájfutok, még vagy 30 évig szeretnék. Agyényi Edit vagyok, született Győri Edit, 54 óta tájfutok. Bányai Attila vagyok, 41-es születésű, 89-ben kezdtem el tájfutni a változás évében. Ez az én sztorim. Szevasztok, Dezső László vagyok, tájfutóknak Dixi. Ide nézem, legyen kedves. 43-as születésű vagyok, tehát most 82. 1957-ben kezdtem tájfutni a budapesti pedagógusba. A gimnáziumi osztályfőnököm Jávorka Péter volt, ő vitt bele a tájfutásba. És onnantól kezdve folyamatosan versenyeztem, egészen a mai napig, közben átálltam a futásról a kerékpárra. Ez a különbség, rendszeresen ott vagyok minden versenyen, ahol csak lehet. Kardos Ferenc. Néhány év Vasasba eltöltött atlétikai múlt után, 68-ba kezdte futni az Orvosegyetem Sportklubba, és azóta is ugyanebben a sportklubba folytatom tovább. Skultéti Gábor vagyok, azaz tájfutó körökben skuló. 951-ben születtem, és az első versenyeimet 966-ban abszolváltam. Az évtizedeket több klubban töltöttem el, jelenleg a Sasnak nevezett klubban vagyok. Nagy Dezső vagyok, Kolozsváron születtem, 1939, 1965-től tájfutó vagyok, a Kolozsvári Tájfutó Kompassz Egyesületnél voltam, 2012-től Budapesten élek, és a Szegedi Tájfutó Klubnál vagyok, leigazolva jelen pillanatban. Bogdány Miklós vagyok, 1939-ben születtem, és 1962-ben kezdtem a tájfutást, az első egyesületem a gyári csapat neve volt, az a Vasas EMG, később az új neve, ugyanennek Sassam Elektronikus beceneve Sese. Jelinek István vagyok, a tájfutást 1962-63-ba kezdtem el,
sífutóként csöppentem bele ebbe a sportágba, és a újpesti Dózsába kezdtem a tájfutást is, mint ahogy a sífutást is. Halászdi Éva vagyok, és 1961-ben születtem. 9 évesen, 70-ben kezdtem el tájfutni. A Kőbányai Lombik Tájfutó Egyesületbe Valkony Feri bácsinál, és az unokanővérem és egyben keresztmamám hozott el tájfutni. Ő a Rózsa Marika, és a férje pedig a Bodrogi András. Őneki köszönhetem ezt a gyönyörű szép sportot. Karácsony Katalin vagyok, annak idején Balla Katalin. 1975-ben kezdtem a Kőbányai Lombikban a tájfutást. Blum László István vagyok. 1962. szeptember 15-én kezdtem a tájfutást, akkor még természetjárás volt, és a Szegedi Bokorugrók Egyesület elnöke vagyok. Szokol Lajos vagyok, 1970-ben kezdtem a tájfutást, és a Szegedi Vasutas SE képviselője vagyok. Pap László vagyok, 56-ban születtem, 71-ben kezdtem el a tipográfiánál a tájfutást. Laszkó Tamás vagyok, a törekvésbe kezdtem a tájfutást 1955-ben. Hát azóta mindenfajta létrát megjártam, úgyhogy ennyit tudok csak mondani erről a dologról. Szép múlt volt, most már a végét járom, én úgy érzem. Köszönöm szépen! Dr. Schäfer József, 1956-ban kezdtem versenyezni a Pécsi Vasutas Sportklubba, majd egyetemista koromban Pécsi Egyetemi Atlétikai Klubba. 1956-tól 69-ig versenyeztem, utána munkaköri lehetőségeim nem tették lehetővé, hogy versenyezzek. Kórház ügyeletben rengeteget dolgoztam, életem legszebb évei voltak a tájfutó korszakban. Bacsó Piroska vagyok, és 13 évesen kezdtem el tájfutni, most 63 éves vagyok, és a Törökmezőn voltam először versenyen, és az MVM esében kezdtem. Tóth Ági vagyok, 1967-ben születtem. Az első versenyre nem emlékszem, de már 86-ban kezdtem az érettségi szünetben, és a második versenyem a Szentendre fölötti Vöröskő térképen volt, ahol eltörtem a bokámat, úgyhogy ilyen szépen indult a karrierem. Komár Béláné vagyok, 67-ben kezdtem a Sesébe, ami már nincsen egyesület, ez egy sassalmi sportegyesület van. A munkahelyemen szerveztek be a férfiak, természetesen. Cser Borbála vagyok. 59-ben voltam először versenyen, a budapesti pedagógusba, és utána aztán átigazoltam a Beacba, később a Balaton-Almádiba. Schwab László, 1940, Orion SK, 1964. Dr. Szűcs György vagyok, 1971-ben kezdtem a tájfutást, a PVSK webszerzője vagyok azóta is. Lip József vagyok, Pécsett, a Cipernuszki Károly Gépipari Technikumban kezdtem a tájfutást 1964-ben, aztán Pesten a MAFC-ba folytattam, most pedig a PVSK-nak vagyok a versenyzője. Lux Iván vagyok, 1957-ben kezdtem az Áldás utcai általános iskola turista szakosztályában versenyezni, utána leginkább a Beacban, ma is beacas vagyok. Lux Ágnes vagyok, 51-ben születtem, és 65 óta tájfutok a Beacban. Horváth Magda, a Vörösmarty Mihály Gimnáziumban kezdtem el tájfutni. Régen születtem. Mit kell még mondjak? Mikor kezdtél tájfutni? 1962. Zsigmond Judit vagyok, 1970-ben születtem, 1982-ben kezdtem a tájfutást Miskolcon, és az Orvosi Egyetem alatt átmenetileg az OSC-ben is sportoltam. Ijász István vagyok, 1953. december 21-én igazoltam a Pécsi Tájfutóknál a Haladás sportkörbe. Hanusz Mária, Orvosegyetem Sportklub, 45-ben születtem, 65 óta tájfutottam. Hegedűs Zoltán vagyok, az Orvosegyetem Sportklubban kezdtem a tájfutást, és azóta is ennek a klubnak az utódjában vagyok. 1966 novemberében kezdtem a tájfutást. Kovács Gábor,
tájfutónak születtem, de Gáborkaként ismer a tájfutó társaság. 55-ben történt mindez, 66-ban kezdtem el tájfutni a Beacban. Jónász István vagyok, 1965-ben az újpesti Spartakuszban kezdtem a tájfutást Szentpéter Ákos tanítványaként. Szabó József vagyok, a Vörösmarty Gimnáziumban kezdtem 1960-ban a tájfutást, 1943-ban születtem. Ludvig Ágnes vagyok, 1976-ban kezdtem a tájfutást a Vasas Izzóban, akkor még Korábnyik Ágnes néven, 81-ben igazoltam át a MAFC-ba. Ludvig István vagyok, a tájfutóknak Luda, 74-ben kezdtem el tájfutni a MAFC, a Műegyetem tájfutó szakosztályában. Sziasztok, Üveges Péter vagyok, 1963-ban születtem, és 1976-ban a DVTK-ban kezdtem a tájfutást, vagy a MAFC-ban fejeztem be a pályafutásomat. Gombkötő Péter vagyok, 1960-ban kezdtem a tájfutást iskolai színekben, 61-ben igazoltam le a budapesti Vörös Meteorba, onnantól vagyok igazolt sportoló, 62-ben az egyetemi felvétellel átkerültem a MAFC-ba, és onnan folytatódott a sportpályafutásom. Molnár Gábor vagyok, 1962-ben az Áldás utcai általános iskola tájfutó szakkörében kezdtem el a tájfutást. Sötér János vagyok, 1962-ben kezdtem a Közalkalmazottak Turista Egyesületében a tájfutást. Zsigmond Tibor vagyok, 1943-ban születtem Diósgyőrben, erre büszke vagyok. A tájékozódási futást szüleimtől örököltem, 1965-ben kezdtem el hivatalosan futni. Dolgoztam a megyei szövetségbe, országos szövetségbe, rendeztem 3 világbajnokságot, főiskolás, junior, felnőtt, mindenféle magyar bajnokságot, és nagyságú térképet javítottam. Máté István vagyok, 1952-ben születtem, és 1967-től kezdtem el versenyezni Szegeden Tóth Imrénél, majd 1981-től a Tabáni Spartakusznak a tagja vagyok. Ugyan versenyzőként csak ifjúsági válogatottsági szintig vittem, de később a szakosztályvezető egyesületi elnök is voltam, majd 11 néhány éve a versenyeket fotózom. A Flickeren körülbelül 150 000 fényképen van fönn, amihez mindenki szabadon hozzáférhet. Ezen kívül a térképek többségét is én nyomtatom a versenyekre, vízálló papírokra. Az itt jelenlévőknek sajnos a többségét ismerem, mert olyan korúak, mint én, vagy idősebbek. Jenővári Gabriella vagyok, tájfutó becenevemen Sárika. 1968-ban kezdtem a tájfutást a budapesti Spartakuszban, edzőm Szentpéter Ákos volt. Azóta minden évben indultam tájékozódási futóversenyen. Jelenleg a Hegyi Sport Szentendre Egyesületnek vagyok az elnöke, amely a legeredményesebb szenior sportegyesület. Cser Krisztina vagyok, a Tabáni Spartakusz Egyesület tagja vagyok 1000 éve, mondjuk. A magyarországi tájfutás kategóriái közül a 80-as kategóriában én vagyok az egyedüli, aki még aktívan versenyzem, sőt világbajnokságon is indulok, senior világbajnokságon. A tájfutást úgy kezdtem, és akkor, amikor Skerlec Iván, aki a szomszédom volt, és a főtitkár, elküldött egy Jánoshegyi térképes edzésre, ez volt körülbelül 80-ba, majd utána a 2 lányommal együtt elkezdtük a tájfutást versenyszerűen. Veres Pál vagyok, egy másik sportágból kiöregedve 1983-ban ismerkedtem meg a tájékozódási futással, Szolnokon a szolnoki MÁV MTE versenyzőjeként. Jelenleg is futok, inkább hobbi szinten, most az új egyesületünk, Szolnoki Honvéd Sportegyesület. Általában a nyílt kategóriában indulok, és a feleségem révén kerültem a tájfutó sportágba. Bugár József vagyok, 1973 óta vagyok tájfutó, jelenleg a Tabáni Spartakusz versenyzője vagyok. Jenei Margit vagyok, 1970 végén kezdtem el a tájfutást a MAFC-ban.